Hervai Gizella, étellel, csenddel. Csak a szél. Már megint nem te vagy. Pedig étellel, csenddel vártalak. A nagy szavakat, mint olcsó ruhát levetettem, nem várok csodát. Nem kérek semmit, nem panaszkodom. Csak tenyered helye üres arcomon. Ami lettünk volna, vagyok egymagam. Szavaimnak immár kettős súlya van. Szemeddel is nézem, amit láthatok, veled járok. Éppen úgy csak nem vagy ott. Amit kimondani nem tudtam neked, látod, most a munkám okos része lett. És amit nem láttál meg elnyűjt arcomon, az szólít meg. Tekinteteddel rokon.